stumble and fall. Or the mountain should crumble to the sea. I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear. Just as long as you stay by me, whenever I knew what you come or stay by me, oh, stay by me. Stay now, stay by me. Hey, yeah, check it, jigga, jigga, dance. Where's the moon? Let me look upon, just stumble and fall. The mountain should crumble to the sea. Yeah, I won't cry, no, I won't shed a tear. Just as long as you stay by me, whenever and you want you come and stay. Stand by me. Hát még Még egy pillanatot maradj velünk, kicsit még táncolunk. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen! Ugye mennyi gyakor... És most pedig következik egy eredeti Csizmadia Sándor dal. És az én vagyok. Most ezt általában ehhez így meg szoktak állni körbe. Ki az a Csizmadia Sándor? Igen, most kezdtem. Én szeretem ezt a dalt. Mondom jó estét neked, Magyarország! Legyen nyugodt álmod és jó éjszakád! Legyen nyugodt álmod, pihenj jól! Ébredj frissen, dolgosan, álmodból. Reggel harapondul, visszhang száll, több is elveszett már Bohácsnál. Ne kondítsatok meg újabb harangot, nem lesz kevés, tudom jól, mit rád hagyok. Ja la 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 la. Estét, jó éjszakát két gyermekem, ne gondolkozzatok még a híreket. Reggel felkelünk és újra indulunk, déltől sötétségre érve álmodunk. Jó, hogy belenéztek a zsebembe. Ja la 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 la. Sitting on a dock of the bay, wasting time, roll away. Sitting in a dock of the bay, wasting time. I left my home in Georgia, heading for the Frisco Bay. I have
is gonna change my way. Sitting on a dock of the bay. Wasting time. Roll away. Sitting on a dock of the bay. Wasting time. Yesterday. There's a shadow hanging over me. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say, guess what, I'll be safe as day. Such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. It isn't hard to do. Need for greed or hunger, and no religion too. Imagine all the people living life today. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will leave us one. Rövid szünet következik. Vagy még egyet? A hetedik. Akkor a stáb pihenhet. Nekem bírni kell. Mi is bírjuk. Summertime and the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Your dad is rich and the mom is good looking. So hush, little baby, don't you cry. Yeah! Well, up this morning, you're gonna rise up singing. You spread your wings. Take to the sky, but till this morning, you're gonna rise up singing.
a time. De adjál valami And the living is easy. Fish are jumping. And the tide is high. You'll take the rich. And the mom is good looking. So hush, little baby, don't you cry. Und komponierte Songs, Type, meine Ideal war Bob Dylan, Donovan, Simon and Garfunkel, and Tino Di Lanto Sebastian and Balassi Balin. Die ungarischen Musiker kenne ich weniger. Ich kenne nur Omega und dies ist der Liebe. Das ist Swift. Es ist Business Music. Business Music. So, ich spiele Világszámokat. Welchit? Ja. Ez nem pontosan az, ami én vagyok a zenében. Itt én dolgozni jöttem. Uh-huh. Ezért 15-20 bevált számot játszok, közte néhány saját szám. Köszönöm szépen. Kérem. Nem tudom a szövegét. Persze, így kell. How many roads must a man walk down before you call him a man? How many? Szóval ismerem, szeretem, de úgy kell válogatnom a dalokat, nem mindenki ismerje, ami könnyen beválik, a nem annyira réteg zene. Jó, akkor legyen hatalmas. Mert réteg. Most egy kis türelmet. Igen. Riportozhatunk. Igen. Mert én most hirtelen nem kívánok énekelni annyira, mert sok volt ez a jó kis menet. Tessék jönni egy pohárból. Haza kell vezetnem. Autóval jönnék. Ásványvized nincs. Az nincs. Lejövök autóval, leállok az alsó utcába, lehetőleg közel, hogy ne kell messze cipekedni. Tehát, hogy autóval jövök, meg benn van a kocsiban a Canon 500D, ez körülbelül elmeséli azt, hogy azért nem hétköznapi létszükségből jövök zenélni. Hanem? Szeretem miért? Csinálni. Tehát van nekem rendszeres jövedelmem. Ezt jó csinálni. És mi a kedvenc számom? Hogyan? Mi a kedvenc számom? Kedvenc számom? Nem szokott az lenni a zenésznek. Nem. Akkor sok van. Mindig sok van. Hát akkor egy igen. Pályam. Tehát... Miből él akkor, mondta, hogy nem ebből él, akkor mit dolgozik? A februárig közművelődési műsorszervező, régen úgy mondták, hogy népművelési előadóként dolgoztam. Alapképzettségem az orosz énekszakos tanár, amiből 18 évet tanítottam énektanárként, és nem tudom, a többit a 40 év szolgálati viszony, ebből már kiszámítható pár dolog. Így a többit művelődés szervezőként töltöttem. Tehát erre nem lehetne alapozni az életmódot, hiszen május végétől lehet keresni szeptember közepéig, és ha bejön az esős idő, akkor nem. Tehát ugye, amiből él, jelen pillanatban márciustól nyugdíjból. És mióta jár ki ide zenélni? Mióta zenélek? Igen, de itt az utcán. Hát talán már 85-86-ban is játszottam. Aztán egy ideig nem. Akkor ez olyan meglepő volt egyébként. Most már nem. Az az érdekes, hogy akkor idézőjelben úttörőnek számítottam. Most már nem, mert sokan próbálkoznak ezzel. Ez a különbség, hogy akkor... Hú, tényleg valaki ezt merészeli? Sztorikat tudok ebből beszélni, ugye? Itt állok kint két diplomával, vagy hárommal. Jön az ismerősöm, hogy meglepődik, zsebébe nyúl. Te, Sándor, nincs nálam apró. Nem baj, Béla. És így merítettem neki. Tehát egyszer egy ismerősöm azt mondta, legalábbis az én státuszomban, idézőjelben,
Sándor, én tudom, ez bátorság kell. Mert ugye ismerősök, kollégák előtt viselni kell ezt, hogy persze bennem az van, hogy mit érdekel engem, mit gondol ő, hogy most azt gondolja, hogy Sándor ilyen rosszul megy, kiászkoldulni, vagy nem tudom, de erre azt mondom, miért is az újságáros nem az utcán keresi a pénzt, és a pincér is ott kint keres pénzt, de egy utcán beszéli, én már hallottam többször miniszterelnököknek is, ölnek őket is. Szóval engem ez nem zavar. Minden hallgató ugyanolyan. Sok év alatt a közönség változott, de mondta pont most, hogy minden... Szóval mondta most előbb, hogy minden hallgató ugyanolyan, de azért a sok év alatt a közönség változott? Hát nem tudom. Nem tudom. Nehéz ezt visszakeresni a fejemben. Az utóbbi másfél hónapban jó formában vagyok. Fogalmam nincs, hogy ők változtak-e, vagy én. Milyen gyakran jár ki? Hát ma csak azért jöttem. Van-e kedvem hozzá? Kötetlen a munkaidőm. Ha de jól elüldögélek éppen a kertben, és nincs kedvem, akkor nem tudom. Hetente egy-kétszer, háromszor. Mit szól ahhoz, hogy többször felmerült, hogy kitiltják a belvárosból azok a zenészeket itt? Én idézőjelben örök életemben deviáns voltam. Tehát merni kell, kockáztatni kell. Ők itt beszélnek róla, hogy mi a gond, meg hol a gond, meg kitiltják, meg nem kitiltják. Én az elmúlt 15-20 évben semmi különösebb problémával, atrocitással, elküldéssel nem találkoztam. Mikor valaki felfedi, Sándor, és akkor kell ez engedély? Mondom, lehet, de tudjátok, mit én állandóan 10-20 éve kimegyek, kiállok, és azt mondom magamban. Addig játszok, amíg el nem küldenek. Most viszonylag sokan álltak itt, mert már dalokat kértek, nagyon imádta a közönség, de egyébként jellemző az, hogy megállnak? Sokkal kevesebben, ez egy véletlen. Ez nekünk, mint most ebben a munkában kollégáknak, jól bejött. Itt egy borászati rendezvény van, és sokan kijöttek olyanok, akik kóstoltak éppen bort, és én jól jöttem nekik. De általában úgy érzem, hogy a mosolyokat, ha el tudtatok ilyet kapni, hogy de happy vagyok, vagy jól jövünk éppen egymásnak. Tehát vannak pillanatok, én épp jót adok, és az neki jól jön lelkileg. Vagy dobba, vagy nem. Milyen zenét szeretnek az emberek? Mert nyilván, meg az előbb mondta is, hogy nem azokat játssza, amiket maga szeret, hanem amit vár. Nem, ez így pontatlan. Nem pont ez a zenei világom, mert azért szívem csücske az, hogy írtam 12-15 úgynevezett folk dalt, amelyek azért úgy az országba szétszivárogtak. Abból 3-4 dalt, ha Google-be beírunk, akkor megtaláljuk, hogy Csizmadja Sándor hazára találtam című dal, és akkor egyszer csak az jött 3 évvel ezelőtt be nekem, Sydney. A Sydney magyarok iskolája előadta Csizmadja Sándor dalát március 15-én, vagy Jó reggelt Magyarország, és akkor bejön, hogy a szelidiek énekelnek, vagy az ország különböző pontjain, általános iskolai, középiskolai ünnepségeken megszólalnak a dalaim. Tehát ez az, ami teljesítmény, úgy az ember életében, hogy egy mák szemet lerakott. Akkor önnek Pécs a haza, gondolom. Igen. Tehát, hogy csak olyan dalokat játszok el, amit szeretek, de akkor pontosítok, de nem pont ez, amire éppen büszke vagyok. Sok jó énekes van, akár az utcán is, és hát, mint megéreztétek, úgy tekintek rá, mint szakma. Jót kell adni, és... De mégiscsak egy hobbi. Igen. Picivel több. Azt hiszem, itt éjszakázhatnék, és meg is vacsorázhatnék a mostani keresetből. Az csak fél órája jött ki, vagy egy órája? Igen. Ez a 4-6 ezer forint körül összeg, relatív felekér. Hobbi, de jól jön. Szóval
Nem szeretem görcsösen csinálni, és amikor nincs kell, akkor nem jövök. Családja mit szól, elengedik ilyenkor esteként? Persze. Jó van, Sándor, mennyi. Sok volt ez a mai nap neked, mert a fiamat és két társát Abaligetre vittem, downhill, ha ismeritek, versenyre. Ez a hegyről lefele sebesen bringázunk versenyre. Ugye ott elindultam 9-kor, és hazaértem 7:30-kor. És mivel nektek megígértem, ezért jöttem. Egyébként nem jöttem volna éppen, mert elég volt éppen mára. Jó, hát nem hálásak köszönjük vagyunk. Köszönjük szépen. Köszönjük. Igen. Akkor ennyi. Szerintem minden fontos elhangzott. Oké, jó. Elején nem tudom, bocs, egy gyűlös, amit tessék. Hogyha ez a szakma kvázi, akkor civilben mi a foglalkozása? Hát tanári végzettségem van, emellett közművelődési szervezőként dolgoztam, de márciustól nyugdíjba mentem, mert a feltételeim lehetővé tették. 62 leszek szeptemberben, és 40 év munkaviszony. Emellett számítástechnikai tanárként is dolgoztam. Ennyi. Jó, ezt számoljuk, három diplomája van? Igen. És mégis itt zenél. Mert nem létszükségletből zenélek, mert az ember szereti működtetni a képességeit. Akkor is, ha nem nagy színpadon áll. Egyszerűt mondok, valaki profi pingpongos volt valamikor, és ebből élt, de szereti csinálni, és 5 év múlva is csinálja ezt a dolgot, mert szereti működtetni a képességeit. Tehát jó érzés jó zenélni. Mint hogyha úgy egy kicsit megcsonkulna az ember, ha nem csinálná. És milyen vicces sztorik érték itt az utcán? Például egyik, azt meséltem, jön az ismerős, adok én neked aprót. A másik gyakori, hogy kisgyerekek kezébe adják a pénzt, hogy ő tipegjen oda vele, akár 2-3 éves, és tipeg a kisgyermek kezében a pénzzel, megérkezik a gitátokhoz, és bedobja a másik kezéből a kiflit. Ez olyan bájos. Bizonyára érezte, hogy ő azt tartja értéknek, mert a pénz nem annyira. Aztán bájos sztori volt, fiatalember onnan ide szólt nekem. Sándor, fölhívom a feleségemet, ott van fönn, ma van a szülinapja, valami latinos érzelmeset énekeljél, Sándor. Igen, rendben van, hozta nagy összeget is. Komoly összeget, igen, elkezdtem, egyszer csak nyílik az ajtó, a feladatom, azt éreztem, hogy föl neki a szerenádot, és emberek megálltak, úgyhogy jó kis élmények ezek. És a hölgynek, a nőnek is tetszett? Siker volt? Igen, meg hát aztán látni a férj fölfele intekedett, siker volt. Jó, hát szuper. Nagyon szépen köszönöm. Na most, ugye